Sziasztok! Mint ahogy már a címben is valószínűleg láttátok, ma Phasmophóbiát fogunk játszani. Azt szerettem volna még hozzátenni, hogy szóval, hogy közben nagyon-nagyon-nagyon nagyjából mindegyikünk ma kezdett, úgyhogy még elég, hát, na, kezdőfázisba vagyunk a játékba, de meglátjuk, hogy mi lesz. Na, menjünk vissza a srácokhoz. Na, megvan az én helyem, Na. ez itt az én gamer helyem. Nem. Biztos, hogy nem. Először az áramot kell felkapcsolnunk. Be kell keresni. Hát még nem kell felkapcsolni, van áram. Nincs Mi? Ó, ez Van amatőr, áram. itt van áram, király. Akkor most a fő az lesz, hogy a hőmérővel menj körbe, és ahol kezd csökkenni a hőfok, valószínűleg az a szobája. Illetve én megyek a Jó, Guy ennyit én is Speed tudok. méterrel. Indítottam. Hallatszódik a Indítottam stream. nála egy hánt. Én lemegyek az araksorba. Nem megyek le az araksorba! Mármint hogy hallatszódik a stream. Nyikorgott a padló, szívrohamot kaptam. Ez nem úgy láthatom, hogy megfogod te dolgokat, vagy ezt minek hozom ezt a kék lámpát? Igen, az az egyik lehetőség a izére. Az egyik Új lenyomat, clue. vagy ilyeneket? Igen, meg láblenyomat is van. Ó, itt a izé. Van kameránk? Nincs kameránk szerintem. Felveszem a csontot. Nincs. Felvettem a csontot. Igen, mindig van csont. Na, ezt... Azt a rohadt! Király. Köszi, Dávid. Hol volt a megjelenés? A Itt? konyha. De mi Változik az, a hogy hőfok? Killer, változik a hőfok? Akkor itt volt. Na. Nem tudom, már Dávid, megvettem köszönöm a szépen 10 már megint a 25 bitet. Nincsen lábnyoma ennek a szerencsétlennek. Jó, először meg kell találnunk a szobáját. Szerintem Hát de van, itt nem volt! 10 Szólnak alatt az van. öt. 10 alatt van itt. De, Igen? ott van, nézd meg. Megvan. Megjelent. Jó. Te köcsög vagy! Itt volt, jó van, visszaad. Visszaállt, adios amigos! Ennyi bőven elég van. Viszont mínuszba vagyunk, úgyhogy a journalba be tudjátok már, az evidence-nél már be tudod a freezing temperature-t. Jó, én bemegyek a sötétbe, hogy meglegyen 25 alatti sanity. Ó, 5-ös EMF! 5-ös EMF! Azt is be tudjátok most már rakni. Na, hol van ez a kis lámpa, ami nálad volt? Haru. Ajaj, vigyázz! Miért vigyázzak? Azt hittem, hogy hánt, Miért baszki! De akkor villog a lámpa, nem? De villogott! Ja, én Te el is bújtál? Én be voltam, hogy nem menjen a sanity. Bebújt oda a izébe! Bebújt oda! Hol van ez a kis lámpa, ami nálad volt? A UV lámpa. Megijedtem. Amúgy levágta az áramot már megint? Igen. Felkapcsolod? Akkor ez egy ceder szellem. Igen. Én kifutok. Nem segítenek. Megyek, bekapcsolom. Ja, de van áram. Megyek vissza a sötétbe. Várjál, hány sanity van most? Meg kéne vinnem 25-re. De nem neked, hanem ugye mindegyikünknek. De kéne Haru az. Azt mondják te, hogy a szellem. Ide adod ezt a kis lámpát? Ja, persze. Köszönjük. De ez volt az egyetlen egy fényforrásom. Ó. Azt mondjuk para. Na megint. Persze, hogy a villanyszerelőnek kell mindig. Hát de nyilván. Hol a könyv? Valamelyiket a kamerát cipel. Hol a könyv? Legkis, te cipelsz egy Hova kamerát? kerül? Itt volt a földön az a journal. Ajaj! Ez Hunt! Nem. $10,000 bit. Vagy 100,000 bit. Ezt láttam! De nem volt Ó, úgyhogy én nem a volt. Ghost Orbot 12. kihúznám.
Jó. Ja, baszki, Ghost Orb nem is lehetett volna. Oh. Ghost Writing lehet Hogy még még. csökken? Ultraviolet. Na, menjél föl. Spirit Box. Ez ott a... Dots. Volt egy hetes ghost event. Hát ez akkor nem eddig lett lehet faru. Jean, Árnyék, Oni, Ikrek, Mimik, Na jó, Mori és Démon. Erre De Démon az nem lehet, mert az keveset hánt. Démon az nem lehet, mert az keveset hántol. Az valószínűleg Mert nem. többet hántol. Többet hántol, igen. Tehát a Démon azt már Jó, most kivem. ezt beviszem, meg még egy valamit kéne. Várjál. Nálam lesz addig a kamera. A Spirit Box az kamera hol van? mellett. Azt bevittétek? Ez nála van. Itt van nálam. Ide adod? Vagy bejössz te is? Megmondtam, hogy mutassa magát. Bejössz? Én bejövök. De nem, a killer. Én vagyok a kameraember. A kameraember mindent túlél. Ha csak Harut vadásza, akkor az az én szellemem. De... Ezt melyik írta? De én, hogy kijöttem abból a sorokból, mert ott is édéződött le. Mi most? Szekrény! Meghaltál? Nem, én nem! Akkor killer halt meg! Itt a killer! A killer meghalt itt a hullája! De milyen spárgában nyomta magát? Killer, férfi de jó spárgázol. Be kéne menni amúgy kideríteni, hogy mi volt ez. Megy a reklám. Bocsi, azt nem én állítom be. Dávid, mit csinál? Ne! Nem! Engem akar! Jó, hagyjuk! Köszönöm! Én nem! Dávid, amúgy mit csinálsz tényleg? Köszönöm szépen! Jóisten, mennyi bit! Bitekben fürdök, megint látom! Nézd, de legalább sikerült a 25%, így többiek belehaltak. Tippeljünk, mit szóltok? Én vissza nem megyek oda. Lett két új mappunk. Melyiket akarjátok? Milyen szok két új mappunk, nekem itt minden van. Minden van. Minden csak véletlenszerű, ott nekem itt mindenki van írva. Oda van írva alá szintek, és 17-es szint a legdurvább, aminél kinyílik. Hogy van neked minden nyitva? Hát mit tudom én, nekem ki van nyitva Milyen minden. kamu? Petra, bocsánat, Haru, neked nyitva van? Nem. Na, van egy olyan mapp is, ahol 69 szoba van. Igen, oda nem megyünk. De úgyis nem. Oda Az megyünk vagy a börtön, vagy az iskola. Mind a kettő nagy szar akkorák. Minden van, mint a Szerintem búcsúban. Kb. A Igen? börtönben csak 29 van. Na. Tessék, Haru, itt a lámpa neked is. Jó, most várj, hogy rákeresek, hogy hogyan kell lerakni a könyvet. Ó, az mondjuk hasznos. Vitted a izét, ugye? Igen. Várjál, mi van nálad? A hőmérő, ugye? Killer. Istenem, mindjárt jövök. Vagy majd gyere be. Killer. A hőmérő nálad van? Nálam. Jó. Ez eldobom. Mi az? Igen, én is. F-fel lehet letenni. F-fel, király. F-fel lehet. Akkor majd a kamerát is valószínűleg. A izét, azt még megtaláltad esetleg a csontot? Én nem. Jó. De Ebben nem tudom. vigyél be egy, levágta az áramot. Jó van, dobjatok meg. Szebb lenne ez az egész. Írja? Nem találom az áramot. Nem lent van. Ja, nem van. Nem. Nem Amúgy találtam. az F-fel kell elvileg, Ha az F-fel igen, kell. közben Killer rájött, és megtaláltuk amúgy a szobáját is. Na jó van, én itt keresgélek, kérlek. Igen.
Na, viszont menjünk már be a szobájába, azt nézzük meg, hogy vannak-e különböző dolgok. Itt, igen. A szobája. Na, leteszem ide a kamerát. Valahogy lehet forgatni is ezt a szaros kamerát, csak... Most... Beszorultam, nem tudok mozogni. Nem tudok mozogni. Baszki, mi van már? Beszart a játék. Nem tudok mozogni. El tudom dobni a cuccokat, nem tudok mozogni. Na, jó, most. Visszatértem. Beszart a ne halljunk meg mind. Ez hányas? Ez F? 5-ös valószínűleg. Nem. Aj, mindig elrontom. Hogy kell ezt forgatom. Jó. Nem, ez nem 5-ös még, de. De az előbb már ott volt. Ez nevetett! Utalom a kisgyerekeket! 5 fok van. Hol van a Azt leraktad, oké. És az bele is van Nem, nincs belefirkálva. Hol van a Spirit Box például? Van új lenyomata! Azt lefotózom, hozod. Megvan. Király. Hozzam az a Spirit Boxot. Az épp sikítása volt Harutól. Jó, a Spirit Boxot használod? Megpróbálod? Vagy megpróbáljam én? Akkor az még nem mínusz. Megpróbáljam én a Spirit Boxot? Próbáld. Are you friendly? How old are you? Give us a sign. Ja, vannak olyan szellemek, hogy csak ha egyedül vagy, akkor válaszol. Kimész egy picit? Megnézem. Hát ha. Itt dobott egy de jó. Nem, ezt nem akar beleszólni. Gyerek, rajzoljon bele! Nem szól semmit, de ez most nincs is jól lerakva. Jeszó nincs. Hát előbb én ide De itt már össze volt nem volt jó. De kisgyerek szeressen rajzolni. De 85 éves néni. Rajzolni a falra. Van egy kizsatáblánk, egy új lenyomatom, meg egy interakciónk is, mert fotóztam egy interakciót. Akkor mi nevet úgy itt egy kisgyerek? Nem akar válaszolni, még itt se, hogy egyedül voltam. Úgyhogy én azt kihúznám amúgy. Becsukta. Mit? Várjál, mit csukod be? Ezt? Mit? Ezt? Itt? Ezt? A füzetet csukta be. Ja, hogy ő csukta be a füzetet. Mi? Spirit Boxot. Szellemgömböt se láttam. Úgyhogy van a doc, a fagyos vagy a szellemírás. De fagyos se volt eddig még. Nem, tényleg nem. Interakció. Megint a killet kaptál! És így ráadásul a fejem fölött. Azért, mert nem kapcsolta le a lámpáját amúgy azért. De nem megy alá. De úgy már megint itt van a kézlenyomata. Várjál? Hol? Erre, Na. Erre, G. Mindig Q-val akarom eldobni. Igen. No, beakadtam. Engem kapott te. Oké, én megyek akkor. Mit szóltok? Szia! Ne menekülj! Mi az, hogy ne menekülj? De hát mindig én vagyok az, aki túléli. Valakinek túl is kell érnie. És szegényt lenémítottuk. Én mikor sikítottam? Igen, az egyszer, amikor jött a Na! Jó. Lámpa. Jó van, ilyenekre figyelnek az emberek. És mondanék valamit, de kicsik is néznek téged. De nem, be van állítva a trágárszavak. Ó. Kérlek, gyere ki, meg kell fürödnöd. Lekésted. Gyere ki, meg kell fürödnöd, esik az eső.
Akkor már volt. Maradjél Na, meg. menjünk. Akkor már volt, ne haragudj, Fecó. Én erre most nem olyan tudok Kivel nem összesen figyelni, fürdik meg. mert itt... Ó. Ez se. De! Szerintem ez az. Itt bent a fürdő. A fürdő az. Amiből most mentél ki. Várjál? Valahol kéne egy villanykapcsolat lenni. Engedjetek be! Ott van. Mert itt volt tök nagy aktivitás. Aha, ma megy is le. Na. Viszont nem hármas aktivitás volt. 3,5-es kávé. Jó van. Ó, Levágta az áramot? Akkor Haru, mész, megkeresed az áramot? megyek, megkeresem. Jó. Csont, hol van? Bevehetem. Ne. Hol van? Itt a kádba. Várjál. Itt a kádba, Le egy kell gerinc. fotózni. Itt egy gerinc a kádba. Lefotóztad? Vagy lefotózzam? Én nem. Akkor fotózom. Jó, veheted. Add vegyem föl. Kell nekem amúgy is egy jó gerinc. Vegyed. Where are you? De most van fagyos lehelet. Ja, tényleg, nézd meg a főfokot. Ő fogod. Nincs, nem, nincs meg. Mert akkor... Mi? Ma 5 alá ment. Király, mennyi van? Nem tudom, most visszamegy. Lehet, hogy a kezemben van, azt azért melegszik. Nem. Mi van? Oké. Na jó, valamelyikötök kezdjen a Spiritboxon beszélni vele. Nem. Jaj, bocs, bejött a bátyám. Bocs. Nem hallottam semmit. Ja, csöndbe bocs, kérrotyogtam rajta. Kamész kurgyel utoljára. Én ezt kinyitom itt, ha el kéne bújni. Szia. Ha el kéne bújni, én ezt kinyitom. Ja, jó volt. Nem És soha nem válaszol. találok szellemgömböt. Csak fagyos leheletet. Nem ért hozzám Where are én you? semmit. Show yourself. De egyedül is voltál bent és próbáltad úgy is? Egyedül voltam bent, azt nem válaszol. Hát, jó, akkor azt... Akkor... Hagyjuk. Akkor baszódjon meg. Nincs egy szellemgömb. Nincs? Uá. Fagyos hő, mert volt lehellet. Nem. Ezt már egy jó ideje megváltoztatták, hogy 5 fok alatt már van lehellet. De az nem fagyos. Ultra ibolyahoz. Nem, az nem volt Vagy nem még. volt. Dávid, mit csinálsz? 1000 bit. Jó Isten! Köszönöm Jó van, szépen. na, kicsit májál le, azért magadra is gondolja. Oh. Meghalok! Szekrény! Ne! Ne! Jaj, nem, most meg én haltam meg. Ó, nem már. Nézd, most jön a második hand. Haru most fog meghalni. Hát ez megöli Harut. Nem! Te szemész! Kinyitotta! Ja, tudjátok miért? Csak a kamerát akartam letenni. Nem, tudod, hogy miért? De Bekapcsolva kikapcsoltam a hagytad. lámpát. De ezek szerint nem. Va? Gyere, megholtam én is. Most már te rajtam múlik Jaj. minden. Már itt. Ez nagyon jó. Nem. De miért? Annyira kárőrvendően röhögtem, hogy baszki végignéztem, ahogy követték, megy, és aztán oda megy és kinyitja az izét. De engem az vagy, és ilyenkor felrakom rád Várj, azt, és hogy mire- jól éled, és ilyenkor azt meg. Mire tippelünk? Árny, De bemész. Myling, Hát IMF nem volt. a se izé, tudom, hogy Árny jó biztos, hogy Magas. nem. Démon. Várja, szennyezett víz, szellemírás. Várja. Szellemírás, sótraibolya és fagyos. Az simán lehet amúgy. Mert hogy ja, volt szellemírásunk, igen. Aha. Akkor legyen ez. És Myling. Volt még gyakrabban kert volt paranormális. még Nem. meg Én szennyezett démonra megyek. Én démont próbálok meg. Akkor megyünk. Bejelölted? Haru, bejelölted? Aha. Jelölj be gyorsan Nem. valamit, démont vagy Én árny, oda vagy vissza, valamit. biztos, hogy Gyorsan, nem megyek. mielőtt betölt. Egyszer vicc. Jó. Még a kenyeret is Lériánál adtad? Amúgy körülbelül. Már nem marad biztos. biztos, hogy Kopogós, marad én kenyeret. egyszer is hallottam kopogni. Kopogó szellem. Amikor kopogott ez? Nem is csak az, hogy Soha. kopogott, hanem is... hát...
Ó, de legalább lefotózta a hullámot, szóval kaptam vissza pénzt. De ellopod, itt lopod. Én mindent lopok. Mindent is. Ezret is egyet. És mondanék valamit, de nem lenne az családbarát content már. De ez amúgy Na, se találj szól. MF mérővel, akkor itt Várjál, viszed a Vissza. Én hőmérőt? nem. Nálam van. Jó, Van nálad hőmérő? Van nálad, én jó. Van nálam. Hozom a A kamerát. csapatátlanos józansági. Józanok azok nem vagyunk szerintem. Azt mondja, talán menjen. Csapatok egyik Na most tagja hiszek menekül. benned, Igen, köszike. hát Most az egyszer, kösz. Ki elmenekül. Havazik! Ha én itt maradok, havazik! Ez az én otthonom. De mit kukasz? Mi az Isten? Nem tudom, menjünk. mondtam én. Ó, ne, nyomtam egy képet véletlen. Én meg megijedtem, csak hogy tud. Ne haragudjatok. Csont! Kimegyek. Csont. Mindjárt jövök. Ja, itt van ki. Na jó, van. Nem Megy tudom bent. bekapcsolni. Nem megy. De mi már? Megy már, nem megy. Nem ez a főkapcsoló, bassza meg. Nem már. Akkor az benn van a házba. Én vissza nem megyek. Nem, itt már elérje. Na jó van, én bemegyek. Ha meghalok, meghalok. Bezárom. Itt hagyjuk. Itt hagyom őket. És nem áll, hogy itt hagyott. Líria. Kérem, a fényképezőgép megvan, a Dick, látom belső szállott szervét. Ne írogassatok már, Décin! Ja. Kéne a fényképezőgép, meglettem a csont. Na, srácok. Melyik? Amiben most van. Ha, melyik szobában van? Itt? Ebbe 5 alatt Ez, van. mert itt a csont. De az nem Valaki kéri a feltétlenül... csontot? Ne, lefotóztad? Aha. Szerintem ez a izének a szobája. Na, de kiviszem a fényképezőgép. Nem tudom, itt nincs. Akkor ez tuti nő. Az Pedig izé, itt az van. LMF. Hát, jó érzem. Hány fok van? Ütőben mi van? Kajas vagyok. Van itt már bent cucc, vagy még kell hozni cuccokat? Ne, sejtben. Oh, működik a ventilátor. Ventilátor. Csapok Engedek ki a vizet, és ha lesz szaros víz, akkor legalább majd azt is tudjuk használni. Köszönöm. Nem, Ja, az jó, nem hát az enyém. megnézem fenn a szemáton háton. ez is igaz. Kamerákat elhelyeztem mind a kettőt. Király! Itt már koszos a víz? Nem. Nem, tudom, de fönn nem volt. Történt valakinek valami? Ötös Mert EMF, igen. valamiért is- Megnézzek a szellemgömböt, hát van. Igen, mert azért, mert 8-as aktivitás jelzett. Jó. Rajzolt! Bizonyíték. Ötös, akkor Rajzolt! és akkor Ezt nem mondom írásnak, de rajzolt. Jó van, na. Jó van, akkor 3 fajta lehet. Dávid, megint köszönöm szépen. Healing, Animal Spirit. Hát, nem nagyon... Valamihez már hozzáért esetleg? Na, megnézem Ó, Dottot. nekem van legkevesebb szenítém, akkor megyünk vissza. Engem ez örömmel tölt el, hogyha nekem van legkevesebb szenítém. Találtam egy Poirot képet. Where are you? Show yourself. Meghalok! Doc! Akkor Doc az! Azt hittem meghalok, és pedig nem fotóztam le, éhülye. Kösz Dávid megint. Doc volt az utolsó. Mi? Mi? MF szellemírás meg Doc nem lehet. Szerintem Spirit Box-on is volt, mert mondtam, hogy show yourself, és akkor... Akkor viszont nem Akkor Doc Spirit. volt, akkor csak megmutatta magát. Akkor, igen, akkor Spirit Box. De nem fotóztam Akkor- le, mert összeszartam magam hirtelen. A csapat józansága 25 alá, és éljen túl valamelyikünk.
Nem akarom elveszteni a cuccai. Menjen ő, neki úgy sincsenek cuccai. Menjen a killer. Tessék, próbáld Menjél. meg lefotózni a szellemet. Nem akarom elveszteni az Hálózaton embereknek a izéit. Csatornapontjait. Jó van. De kedves vagy. Jó, nincs nem tett cucc. Legalább már a szellemet tudjuk, Igen, az is valami. Hol van a Spirit Box? Legalább azt adjátok nekem, hogy Ö, tudjam, hogy nem én- tudom. Ott hagytuk vele. benn, nem? Ja, benn szerintem van. igen. Ja, igen, az benn van. Mivel kell lerakni a kamerát? Már megint elfelejtettem. Valaki F. nyitott ajtót? Nem ez a szoba lesz. Ez- Itt 15. Várjál? Nem megy lejjebb. Jó, megy lejjebb. Dávid ma is jó formában van. Igen, látom. Megy 10 fok alá. Jó. Nincs egyelőre. Ja. Mit csináltam ajtóval? Nem tudom. Nem tudom, de nincs semmi lenyomata. Áú! Nézd meg a izét. Nézd meg, emeld fel a spirit boxot. Nézd meg hányas van, létszik. Hoppá. Talán a 3-as. Jó, most 5 fok van. Ja. Jó, 5 és 10 között van. Ez lesz a szobája, az biztos. Mennyi a spirit? Vagy mennyi a izé? 0. Hulla. De hát hallottam a mozgást. Az előbb. Most per pillanat semmi. Várjál, akkor megpróbálom a izét. Spirit boxot. Kimész? Ja, persze. Illetve ide adod... Igen, ezt. Benn van a Jó, kamera. köszi. Benn van a kamera. Give us a sign. From behind. Oké! Megjelent! És beszélt! Hű! Hű, baszki! Ez még számít idejének? Meghalok.